Mikor mentem a boros pince felé, még az üvegek is sírtak. De boros üveg hullajtja könnyeit, az is engem sírat. Siras, boros üveg, jaj, de sokszor átreltelek. A kerek fenekedre, jaj, de jobb ittam belőle, üveg, jaj, de jobb ittam belőle. Siras, boros üveg, jaj, de sokszor átreltelek. A kerek fenekedre, jaj, de jobb ittam belőle.